Ez a videó lakossági tájékoztatás céljából készült. Napjainkban az olvadó betéteket felváltották a kismegszakítók. Ezek a kismegszakítók az elosztótáblákban találhatók meg. Ebben a videóban szemléltetésképpen egy Schneider Electric C10 A jelölésű kismegszakítót láthatunk. A C10 jelölésben a C betű utal a leoldási görbére, és a 10-es jelölés a névleges áramerősségre utal, ami azt jelenti, hogy 10 ampernál nagyobb tartós terhelés hatására le fog kapcsolni. A kialakítás rendkívül egyszerű, két csatlakozási pont található rajta. Általában az alsó bekötési pontra kötjük a bejövő fázisvezetőt, a felső pont pedig a fogyasztó felé elmenő bekötési pontja. Több kismegszakító alkalmazásánál az alsó pontokat gyűjtő sínnel kötjük össze, mivel ez stabilabb kötéseket biztosít, mintha vezetékdarabokkal hidalnánk át. Az alján kialakított gyors csatlakozó segítségével kalapsínre rögzíthető, a lakossági fogyasztóknál a B leoldási görbejű kismegszakítókat kell beépíteni elsősorban. Itt még tudni kell, hogy van a C és a D jelleggörbejű kismegszakító is, aminek a feladata mindig más-más. A C-nél inkább induktív fogyasztók, a D az elektronikai eszközök védelmére szolgál elsősorban. Sokszor felmerül a kérdés lakossági felhasználók körében, hogy a kismegszakító megvéde minket a halálos áramütéstől. Válasz röviden az, hogy nem. Ehhez ismerni kell az áramütés élettani hatását, közvetlen testzárlat esetén azonban lekapcsol a kismegszakító. Sajnos egy halálos áramütés már tartósan 2 amper felett is bekövetkezhet, ami jóval kisebb, mint az itt látható 10 amperes kismegszakító. Életvédelmi célra inkább áramvédő kapcsoló alkalmazása javasolt, mert ott az alkalmazott 30 mA-es érzékenységű áramvédő kapcsoló időben le fog kapcsolni. A kismegszakító zárlati áramvédelemre és túlterhelés védelemre alkalmas eszköz. Túlterhelésre a névleges áramerősségnél kapcsol le, így védjük a villamos berendezéseinket és a villamos hálózatunkat a nagyobb terhelésekkel szemben. A különböző gyártmányú kismegszakítókat lehet kereskedelmi forgalomban kapni, ezeknél az ár sok esetben meghatározza a minőséget. Jelen videóban egy jobb minőségű kismegszakítót mutattunk be. Köszönjük, hogy videónkat megtekintették!